És akkor ez a tulajdonképpen, hogyha be akarunk lépni, ha tovább akarunk menni, akkor azt mondom, hogy hát tulajdonképpen igen, mondunk-e Isten. Akarjuk-e ezt, amit az Isten. Mert ez erről szól a mai ünnep. Igent mond valaki az Istenre. Igent mond Mária az Istenre. De igent mond Jézus, nem is Jézus, a fiú. Mert hallottuk a második olvasmányban, hogy mikor a világba lép, akkor ezt mondja. Nem akartál égő és engesztelő áldozatot. És ekkor azt mondtam, íme eljövök, hogy megtegyem a te akaratodat. Teljesítsen akaratodat. A fiú már kimondta az igent a mennyei atyára. Azt mondta, hogy igen, én akarom. Legyen, teljesítem. Teljesítsem azt, amit te akarsz. Na és akkor most, ha elmegyünk a mi területünkre, akkor tulajdonképpen megérkezünk, mert mindez emlékeztet minket arra a szintére, ahol vagyunk. De most, hogyha nem volnánk Isten hívők, akkor is az a kérdés, hogy mit tegyek az életemmel? Mi legyek? Ki legyek? Mi legyek? Mit csináljak az életemmel? Mindenki ezt keresi. Tehát keressük azt, hogy hogyan tegyük az életünket szépé, szebbé, értékessé, hasznossá. Hogyan tudom megtalálni a helyem? Hol van az én helyem? Mi az én dolgom?